Sziasztok, srácok, én Bence vagyok, ez itt a Halálshow. Mindjárt folytatjuk, egy kis probléma történt, ez a part 1. Volt már egyébként videónk, egy boltrablós, hát egy elég fiamaszkos sávó vagyok ott, egy inges. De a story mód is megvan. Ki a fasz, álljál csak meg. Tesó, hogy hívják? Várjál, mit mondod? Anyád, várjál, valakinek el kell süssem. Mit mondott hófejek, amikor szerkezett mind a 7 törpével? Könnyen elment ez a 7 is. Mit csinál a feleség szex után? Haza vagy a férjéhez. Jó, befejeztem, srácok. Jó, az aim assistot az fejlesz. Mondom, fejleszt. Bakká. Úgy elütlek, hogy meghalsz szörmödbe. Mennyi? Na várjál csak, előveszem az én bicskalmat. Jason Voorhees élőben. Ha elősz buzia vagy. De egy elég ügyes kutya vagy. Vigyétek, kutya. Kifizettem, ide figyelj. Öcsém. Én nem arra jelöltem, te nyomorod. Már egy kicsit. Te azt hogy képzelted el? Ezért fizettem. Te pasz! Elégetem a testedet, eladom a disznócsünködet. Vagy már fölnök. Te csülökpusi. Bravo, üssed, nem kefé. Üsd a pipit még. Nem elég barna. Mondjuk a niga volt szóval. Mindjárt, srácok, még egy pillanat. Akkor is bele kell. Hogy gyújtottam én fű? Sziasztok, srácok!